sa tõesti tead, et ma ammugi vaatan sind. Tantsu sinult täna soovin vaid. Nii, ma juba näen, kutse on sinu silmades. Näita mulle teed, nüüd ole hea. Mivel a filmes cserediák programon vettem részt, ezért lehetőségünk volt más cserediákokkal együtt ellátogatni az ÉSZ televízió székházába. Nem csak tévé, hanem rádió is található itt, így a társaság 3 tévécsatornát, ebből egy általános csatornát, egy gyereksport és minőségi filmcsatornát és egy orosz nyelvű csatornát, valamint 5 rádiócsatornát üzemeltet. A rádiósugárzás 1926 óta, a tévésugárzás pedig 1955 óta működik az országban. 2007. június 1-e óta a tévé és a rádiószolgáltatást egységesen az ÉSZ közszolgálati média üzemelteti. Körbevezettek minket az egész tévészékházban, és megnéztük persze az aulában található kis kiállítást is, ahol bemutatták az ÉSZ TV múltját, és ahol az egyik oszlopon örök nyomot hagytam magam után. A nézelődésen kívül megnéztük még, hogy hogyan készül egy ÉSZ gyermekműsor ott a stúdióban. Lapsukesed, tere! Me just uurime praegu teie joonistatud ja kirjutatud pilte. Mul on 67 kirja ja pilti kokku. See on juba palju. Väga palju. Väga palju kirjutatud. Aitäh teile! Aitäh, lapsukesed! Me oleme Timmuga väga põnevil. Kõiki neid hakata lugema, aga siin on mul käes juba üks hästi tore pilt. Tean, et riiem meest ei peida. Tean, mis väärt on mehe müts. Vatikuben ma ei laida. Paha pole Texas püks, aga lood on hoopis teised, kui sul kõrval... Elérkezett az első cserediákos utazásunk, amikor Észtország közepébe, Viljandiba mentünk el néhány napra. Kiki lipsed mehesikis, kiki lipsub pühas pean. Kiki lipsuga siin ilmas kõik ma kätte saan. Kiki lips teeb lahti uksed, murrab lahti südamed. Ei Kiki lipsu vastu saab, siin maa peal keegi veel. Legelőször az ÉSZ népzene házába látogattunk el, ahol többek között kipróbáltunk mindenféle hangszert, így köztük a dorombot is. Ezután pedig elmentünk életem egyik legfurcsább koncertjére. Tere süütu sugu ühest kaugest ajast terje. Malla, Marje. Sa vist ei öeldki nime, ma seesama Toomas, kes su juurde roomas, naine, koomas. Este még kicsit sétálgattunk a városba, majd pedig másnap reggel Viljandi város közepében található toronyhoz mentünk el, és felmásztunk a tetejébe. A-moll, F-tuur, juttloll, tervitusnimeline. See, kes laulab söögiks, hiljem ühisköögis sulle. Ainult hullem, romansi imemine. Õues kohisevad puud sulle tere hommikut. Sa ei suudelnudki kuud, hoopis mingit muusikut. Värvi koorub vannitoas, paari pukist lilla kints. August alla kraani joas, pooles lootus leida prints. Meil on sama maitse, pole sinu maitse mina.
Viljandi Dél-Észtországban található, és nagyjából 15 négyzetkilométer területű, amin nagyjából 20 000 ember lakik. És itt alapították meg a Skalát 1878-ban, ami az egyik leghíresebb újság Észtországban. Aztán pedig délután elmentünk a cserediákokkal korcsolyázni a helyi jégpályára. sa kogu elu oma laululad, kord kaotuse, kord võidu koju tood. Pea meeles eest, kas halb läheb oma teed, keegi teine ei tea, kas saab, mis toimub sinu sees. Sa kogu elu oma laululad, kord kaotuse, kord võidu koju tood. Pea meeles eest, kas halb läheb oma teed, keegi teine ei tea, kas saab, mis toimub sinu sees. Sa kogu elu oma laululad, kord kaotuse, kord võidu koju tood. Miután kikorcsolyáztuk magunkat, visszatértünk a településnek a központjába, ahol a szállásunk is volt, majd kaptunk egy térképet, ami alapján dolgokat és épületeket és tárgyakat kellett megkeresni, és ezekkel a dolgokkal kellett fotózkodni. Majd miután megtaláltunk mindent, utána újra buszra szálltunk, és visszamentünk Tallinnba, a fővárosba, és ezzel véget ért az első cserediákos utazásunk. Unistades suvest kullasest sulen silmad ma. Kõlab õuelööbikute laul, mis nii uinutab. Kuulen, kuidas süda igatsusest öösse kaob. Sinu kõrval ma tahan kõndida üle lilli täis heinamaa ja sul silmi neid tahan vaadata vesilindude suminas. November második felében egy kéthetes esemény sorozaton vettem részt, ez pedig nem más, mint a PÖF filmfesztivál, ami a balti országok központi filmfesztiválja, és ezen mindenféle filmet mutatnak be, amit mindenféle országból neveztek, és így kerültem oda önkéntesként, és amiért én ezen az eseményen önkénteskedtem, ezért be tudtam ülni filmekre, és természetesen neveztek magyar filmmel is, a Rossz Versek című filmmel, amit premier előtt láthattunk, és ezt a filmet a tallinni mozinak a legnagyobb termében telt ház előtt nézhettem meg, és magyar nyelven természetesen, és nagyon örültem neki, hogy hogy egy ilyen filmre jöttek el igazából a legtöbben, és ez érdekelte legjobban az embereket. Tudom, hogy úriember nem beszél a pénzről, de most kivételt teszek, és fogok egy kicsit mesélni az anyagi hátteréről a dolgoknak, ugyanis egy cserediákság nem a legolcsóbb dolog, és ezt a témát 3 részre osztottam föl. Egyrészt az, hogy mennyire drága, illetve hogy mennyibe kerül a maga a cserediákság kimenni külföldre, másrészt az, hogy mennyit költöttem a csereévem során kint Észtországban, harmadikként, hogy egyáltalán milyen drága Észtország. Egy teljes éves, tehát legalább 10-11 hónapos cserediákságot vettem alapul,
és nagyjából 2,3 millió forinttól kezdődik egy csereévnek az ára. Ez a 2,3 millió forint, ez Lettország, ez a legolcsóbb ország, ahova el lehet menni Magyarországról, ebben az évben legalábbis, és a legdrágább pedig Új-Zéland volt, ami nagyjából 4,4 millió forint volt, és egyébként ezen felül a legtöbb országban van valamilyen alapelvárás, nyelvtudás, vagy valamilyen speciális tudás, és ez a YFU-nak a honlapján megtalálható egy listában, és akkor ez alapján ki lehet választani, hogy ki melyik országot engedheti meg magának, és hogy melyik országba mehet. A második része a dolognak, hogy mennyit költöttem kint Észtországban, említettem, hogy kaptam egy ilyen üdvözlő levelet, amiben elmondták nagyjából így a dolgokat, és abban azt írták, hogy nagyjából 150-250 eurónak megfelelő pénzt használtak a diákok addig. Én nagyjából 100 euróból bőven kijöttem, sőt még maradt is. Ez viszont annak tudható be, hogy a fogadószüleim azok nagyjából mindenben támogattak, így anyagi szempontokat nézve, és ezáltal nagyon-nagyon kevés dologra kellett költenem, így például kifizették a telefonszámlát, a fodrásztól kezdve az összes cserediákos utazás, hiszen azok nem mindegyik volt benne az árban, és igazából amikor elutaztunk külföldre, mint például Lettországba és Litvániába is, azt is teljes mértékben ők állták, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon nagy dolog egy fogadócsalád részéről, hogy ezt megteszik a cserediákért, és hatalmas segítség is persze. Harmadikként pedig, hogy milyen drága Észtország, én annyira nem találtam nagyon-nagyon drágának, nagyjából egy picivel drágább, mint Magyarország, azonban nem minden téren van, ahol például olcsóbb, ilyen volt a közlekedés is, és én azt gondolom, hogy egy magyar pénztárcával simán el lehet oda menni, és nem fog csődbe menni senki sem, hogyha már eljutott Észtországba. Lähtekö nyt käymään, saa rytmi kuulla, tahan teille öelda, tantsan kuduro. Észtországban az internetnek a szerepe az eléggé nagy. Ugye a legtöbb dolgot lehet az interneten keresztül végezni, így például szavazni is lehet, és mindenféle hasznos dolgot lehet, és nem tudom, hogy tudja valaki, de a Skype-ot például észtek találták föl, onnan származik ez a platform, és azt írták még ebben a levélben, hogy Észtországban nagyon jó a lefedettség, telefonos hálózat lefedettsége. Nos, én ezt máshogy tapasztaltam, bármikor, amikor elmentünk kirándulni, vagy valamikor az erdőbe, a legtöbb alkalommal nemhogy az internet, de még a mobiltelefonálás sem működött. Nem akarom mondani, hogy ellenben itt Magyarországon működik, hiszen azt mondták, hogy ne nagyon hasonlítsuk össze a két országot, hiszen nem lehet, de azért valljuk be, hogy az egy digitális ország, Magyarország pedig kevésbé az, és itt mégis működik az internet az erdőbe is. Egy ilyen helyen is, a semmi közepén. És még azt mondták a kommunikációról, hogy próbáljuk limitálni az otthoniakkal való beszélgetést, amit én egyfelől megértek, hogy úgy jobban, illetve egyszerűbben lehet beilleszkedni egy országba, egy közösségbe, hogy velük vagyok, és nem az otthoniakkal beszélgetek. Azonban az észtek eléggé ilyen távolságtartóak, nagyon nehéz volt velük kommunikálni, vagy egyáltalán bármilyen emberi kapcsolatot kialakítani, ezért én nagyon-nagyon sokat beszélgettem az itthoniakkal is, amit így utólag annyira nem javaslok, habár én nekem tök jót tett, amikor kint voltam, és hát hogyha kimennék máskor, vagy kimentem volna máshova, és hasonló helyzetbe kerültem volna, akkor én ugyanígy beszélgettem volna velük, de nyilván az a cél, hogy ne menjen a túlzott beszélgetés a csereévnek a rovására. Kaua, olen ma teinud tööd, aeg on elada liiga. Van 60 000 kilométer közút,
ebből 13 000 kilométer, tehát durván kevesebb, mint a 25%-a van leaszfaltozva, és Észtországban nincsenek autópályák például, csak autóutak vannak, amit, hogyha jól tudom, akkor ingyenesen lehet használni, és ami még nagyon-nagyon meglepett és érdekesnek tűnt nekem az, hogy télen, amikor megfagynak a vizek, megfagynak a tengerek, meg a tavaknak a vizei, akkor van olyan, hogy hajó helyett a jégen lehet menni autóval, így például van Oroszországgal határos oldalon egy tó, és azon van egy sziget, és láttam róla a videót, hogy hogyan mennek rajta át az autók, hiszen ugye a kompasz nem tudott közlekedni, és sajnos én ezt nem tudtam kipróbálni, mert nem volt ezen a télen eléggé hideg. Minden esetre nagyon érdekes volt számomra, hogy milyen létezik. Még ami a közúthoz tartozhat, az az, hogy Észtország az első olyan ország a világon, ahol teljesen ki van építve az elektromos autó töltési lehetőség is. Habár nem annyira elterjedt az elektromos autó Észtországban, de az országban körbe mindenhol lehet tölteni ilyen jellegű autókat, úgyhogy ez egy nagy pluszpont az országnak. Habár van Észtországban vonatközlekedés, összesen 900 km a Wikipédia szerint, eléggé jelentéktelen, viszont nagyon jól meg van szervezve, legalábbis én ezt tapasztaltam, az összes vonat ugyanúgy néz ki, így elég nehéz összetéveszteni bármi mással, és mindenhova ki van írva minden angolul, észtül meg oroszul, és online lehet rá jegyet venni, és egyszerűen nagyon egyszerű a használata. Ezen felül természetesen van kikötője, mégpedig 45 kikötője az országnak, illetve van 13 repülőtere, amit használnak napi szinten, és ezek közül Tallinnban található a fő reptér, ahova a legtöbb nemzetközi járat érkezik. Mint már említettem, a fővárosban, Tallinnban ingyenes a tömegközlekedés, ez 2013 óta van így, és állítólag megkérdezték az embereket, hogy legyen ingyenes a tömegközlekedés, és 73%-uk mondta azt, hogy igen, de a többiek azok miért szavaztak nemmel? A városban található villamos, busz, trollibusz és vonat. A városnak egyébként egy főpályaudvara van, úgyhogy elég nehéz összetéveszteni bármi mással. A járatok azok reggel 5-6 körültől kezdenek el működni, és egészen 11-ig vagy esetleg éjfélig járnak. Nincsen éjszakai járat egyáltalán, nyilván gondolom azért, mert nem használnák ki az emberek, minden esetre, hogyha lekéstem az utolsó buszt, akkor nagyjából a séta maradt, és hát nem a városban laktam, ezért nehéz lett volna hazasétálni. És egyébként van 4 villamosvonal, van 4 trollibuszvonal, a többi busz, illetve a vonatot azt lehet használni egészen az első zónáig, ami Tallinnnak a határáig van, és ezért néha volt olyan, hogy például vonattal mentem az iskolába, és ezáltal nagyon gyorsan, nagyjából 10 perc alatt beértem a központba, ahol egyébként a vasútállomás volt, úgyhogy ez mondjuk például tök jól ki van alakítva. Természetesen ettől függetlenül, akik nem Észtországban laknak, tudnak venni jegyet, ezt kétféleképpen tehetik meg, vagy vesznek a vezetőnél jegyet, azt hiszem a diák az 1 euró volt, a felnőtt pedig 2 euró, illetve vesznek egy kártyát, illetve igazából bérelik, aminek az ára az 2 euró, és erre a bérletre lehet feltöltetni mindenféle jegyet, bérletet, ilyesmit, amit pedig újságosoknál lehet megtenni, és hogyha valaki turistáskodik ott, és van ilyen kártyája, hogyha visszaviszi egy ilyen helyre, akkor visszakapja a 2 euróját, ha nem, akkor viszont hazaviheti magával, viszont akkor elúszott az a 2 euró. Jaanipäeval linnuli on rohi, sügis jõuab, jääb vaid kulu, hei